6 lába van, és mégsem botlik meg. Mi az? Hát a hangya. Mi mindenütt ott vagyunk, mindent látunk, hallunk, épp ezért mindent tudunk a természetről. Az embert is behatóan tanulmányoznánk, de sajnos az ilyesmit a kétlábúak nehezen tudik. Itt az ideje, hogy megosszuk veletek azt a rengeteg tudást, amit a hangyabolyban évmilliók alatt felhalmoztunk. Hangyák mindent tudnak. Majdnem mindent. Az élővilágban nem sokat töprengenek az élet értelmén. Mindenki tudja, hogy ez a szaporodás, az utódok létrehozása. A kölyköket felnevelni viszont már egyáltalán nem olyan kellemes feladat. Nálunk a hangyáknál a királynő nem is nagyon bíbelődik az ilyesmivel, csak lerakja a petéket, és attól kezdve mi, dolgozók gondoskodunk mindenről. Ez még hagyján, de az anyjukat is nekünk kell is tápolni. Az utódgondozás nagyon sokféle módját ismerjük az állatvilágban. Ahány család, annyi módszer, mondhatnám. Vannak szülők, akik egyszerűen csak a sorsukra bízzák csemetéiket. Néhányan megadják nekik a kezdőlökést, aztán lelépnek. De akadnak olyanok is, akik akár életük végéig figyelemmel kísérik sorsukat. Jó szülők, rossz szülők. Alapvetően mindenki a saját érdekeit nézi. A szülők számára a legfontosabb a saját génállományuk fenntartása, és minél több az utód, annál nagyobb erre az esély. A legtöbb béka legalábbis ezt a nézetet vallja. A nőstények rengeteg petét raknak a vízbe, akár több ezret is. Miután a hímek elvégezték a megtermékenyítést, már szülői felügyelet nélkül kezdődik meg az osztódás, és a peték ebihalakká fejlődnek. Sokan esnek áldozatul mindenféle ragadozónak, de a nagy számok törvénye alapján jó esély van rá, hogy néhányan továbbadják a szülők génjeit. Az árván hagyott ebihalak szüleinek lenne mit tanulnia ezektől a teremtményektől itt. A sárga farkú bohóchalak szintén a sok utód bevállalásának hívei. A nőstény több ezer ikrát rak a tengeri rózsatövébe. Ez a viszonylag biztonságos hely aféle bölcsőként szolgál az apróságoknak. Miután megtermékenyíti őket, a hím nem hagyja el a csemetéket. Az anyával együtt gondoskodik róluk, amíg azok képesek elhagyni szülőhelyüket. Kiszedegetik az elpusztult egyedeket, védelmezik, nem hagyják magukra őket. A sárga farkú bohóchalak igazán gondos szülők. De biztosan nem bírnák ilyen jól a gyűrődést, ha minden egyes utódjuk nevelése hónapok kemény munkájába telne. A farkasoknál a kölyöknevelés elképesztően sok időt és energiát emészt fel. Egy egész falkára van szükség hozzá. Az anya egyedül ássa ki az odút, de a szülés után már megoszlanak a feladatok. A kölykök teljesen vakon és süketen jönnek a világra. Az első néhány hétben, amíg szoptat, az anyának a falkatagok hoznak táplálékot. Később a többiek is etetik a piciket, akik minden látogatót rögtön megrohamoznak a visszaöklendezett táplálék reményében. És ez hónapokig így megy. Nem csoda, hogy a farkasok kétszer is meggondolják a családalapítást. A szaporodás az alfapár kiváltsága, a többiek csak a nevelésben vehetnek részt. Ilyen gondoskodás ellenére is csak kevés kis farkas éri meg a felnőttkort, amikor aztán saját falkát alapítanak, vagy másokhoz csatlakoznak. Sokat vállalnak a farkasok, de vannak, akik ezt is felül tudják múlni. Erre a vidékre még szárnyakkal rendelkező hangya kollégáink sem igen jutnak el. A déli sarkvidéken nagyon zord körülmények uralkodnak, még nyáron is, amikorra az élőlények szaporodásukat időzítik. Az Adélie pingvinek kolóniákban költenek.
A monogám párok tagjai felváltva a két kis tojáson, majd miután kikeltek a fiókák, felváltva mennek halászni. Első pillantásra nem is tűnik olyan nehéznek. Csakhogy a pingvinszülők nem a sarki boltba szaladnak le halért, illetve legfőképp rákért. Nagy kihívás megtenni ezt az utat, különösen, ha nem éppen a szárazföldön való mozgás az erősségünk. Tény, hogy a pingvinek tökéletesen alkalmazkodtak az úszáshoz, de lássuk be, a bugdácsolásuk hagy némi kívánnivalót maga után. Felérvén gondolhatnánk, végre kifújhatják magukat, ehelyett azonnal megkeresik a gyerkőcöt, és már jön is az etetés. De a kölykök nem esnek hasra szüleik áldozatkészsége előtt. Épp ellenkezőleg. Ezeknek a követelőző kis porontyoknak sem lesz könnyebb az élete. Életük első 2 évét a zajló jégen töltik majd, hogy aztán ivarérettségüket elérve megtalálják életük párját, és csatlakozzanak a költőkolóniához. És kezdődhet minden előről. Fészeképítés, kotlás, hegymászás, etetés, fészeképítés, kotlás, hegymászás, etetés, hogy mennyi mindent bevállalnak egyesek a génjeik tovább örökítéséért. De az Adélie pingvinek legalább számíthatnak párjukra. Nem mindenkinek adatik meg ekkora segítség. A monogám párok esetében az apának nincs oka kételkedni afelől, kié a gyerek. Persze ebben sohasem lehet teljesen biztos, de jó esélye van rá, hogy ő az apa. Ilyen körülmények között nyugodtan fektethet energiát a nevelésbe. Viszont a dél-afrikai medvefókáknál nem ez a helyzet. Egy sikeres hím akár 80 nőstényt is magáévá tehet. Ennyi asszonyra viszont képtelenség vigyázni. Az apák nem is veszik ki részüket az utódgondozásból. Sőt, az anyáknak kifejezetten vigyázni kell, nehogy a 3 mázsás teremtés koronái agyonnyomják akár saját leszármazottjukat. Ha elkóborol valamelyik, nem teszi zsebre, amit kap. Az anyák több mint egy évig szoptatják egyetlen borjukat, akinek azonban akár egy hétig is koplalnia kell, hogy aztán 1-2 napig jól megtömhesse magát. A magas zsírtartalmú tej előállítása ugyanis rengeteg energiát igényel. A nőstények napokig halásznak a szoptatási időszakok között. Az óriási zűrzavar ellenére anya és gyermeke hang és szag alapján találnak egymásra. Sokkal kellemesebb körülményeket tudnak biztosítani utódaik számára az afrikai elefántok. Nagy mértékben hozzájárul ehhez a családias légkörhöz az a tény, hogy a nőstények az ivarérett bikákat kizárják a csoportból. Ez nem meglepő, ugyanis a bikák nagyon agresszívek tudnak lenni. A fiatalabb hímek gyakran aglegény csoportot alkotva tengetik mindennapjaikat, de az idősebbek már egymás társaságát sem bírják elviselni, és magányosan kóborolnak. Az elefánttehenek csak akkor engedik csatlakozni őket a csordához, amikor valamelyik nőstény fogamzóképes állapotban van. De a párzás után az apának mennie kell. Egy dühöngő 6 tonnás ormányos igencsak veszélyeztetné a sérülékeny kisborjakat. Így az elefántok úgynevezett matriarchális társadalomban élnek. Egy idősebb tapasztalt hölgy, a matriarcha vezeti a csapatot, amely egymással rokoni kapcsolatban álló nőstényekből és kölykeikből tevődik össze. Nem csak az anyák, de az egész csorda törődik az utódokkal, hiszen a felnőtt állatoknak ugyan nincsenek ellenségeik, de a piciket még elejthetik az oroszlánok. Az anyák majdnem 2 évig vemhesek, és több mint 2 évig szoptatják picinyüket. Általában 4 évente ellenek, így sokszor több különböző korú ifjonccal lehet együtt látni őket. A fiatalok később is sok törődést igényelnek, rengeteg tanulnivalójuk van, mielőtt 15 éves koruk körül ivaréretté válnak. Az ormány használatától kezdve a társas kapcsolatokban való eligazodáson át, a táplálkozás és a vízszerzés csinyát-binyát is el kell sajátítaniuk. Ez nem lehet könnyű feladat, de szerencsére az elefántcsalád mindenben támogatja a kicsiket. Mondjuk kicsinek nevezni ezeket a pármázsás óriásokat, de mindegy. Az eddigiek során láthattuk, hogy az utódokról való gondoskodásnak van egy óriási előnye.
sokkal nagyobb az esélye annak, hogy a szaporulat életben marad. Az ár hatalmas energiabefektetés. Minél több tanulnivalója van a kölyöknek, annál több időt és törődést igényel a felnevelése. A fejlett szociális társadalmakban élők picinyeinek pedig akad mit tanulniuk. Az újszülött páviánok életük első pár hónapját anyjukba csimpaszkodva töltik. Szinte állandóan ott lógnak a hasukon. Nem csoda, itt vannak a legnagyobb biztonságban. Az anya egyedül gondozza utódját, de azért akadnak segítői, legalábbis az ápolásban. Legtöbbször a fiatal nőstény rokonok mutatnak nagy érdeklődést, akiknek még nem volt saját kölyke. Számukra különösen fontos az anyai gondoskodásba való betekintés, hiszen így tanulják meg, mit kell tenniük, hogy jó anyukái lehessenek jövendőbeli csemetéiknek. Azért előfordul, hogy a hímek is beszállnak a kurkászásba. Általában több hím él a hordában, ezért keményen meg kell küzdeniük a párzásra hajlandó nőstényekért. De sosem lehetnek biztosak benne, valóban övéke a gyerek. Él azonban ezen a tájon egy olyan faj, amelynek hímjei sokkal elővigyázatosabbak a páviánokénál. A hegyi gorillák háremekben élnek, amelyekben általában egy vezérhím, az úgynevezett ezüsthátú a picik apja. Minden tőle telhetőt megtesz azért, hogy a porontyok biztonságban felnőjenek. A nevelés persze az anyákra marad. Az ő dolguk, hogy megtanítsák a kölyköknek a társas viselkedés csinyát-bínyát, illetve, hogy mit és hogyan lehet enni. Ez pedig nem egyszerű feladat, tekintettel arra, hogy a gorillák étrendjében közel 200 különböző növényfaj sorakozik. A növények viszonylag ártalmatlannak tűnnek, de azért ennek a picinek van még mit tanulnia. A gorillahímek kiváló apák, de csak ha biztosak benne, hogy övék a gyerek. Hiába nem mindenki vállalja, hogy sok millió férfi társával osztozik egy nőn, és neveli mások kölykét, ahogy azt mi, hangyák tesszük. Tartsatok velünk legközelebb is, és ne feledjétek, a hangyák mindent tudnak. Na jó, majdnem mindent.